Well, hello everyone. Üdvözlök mindenkit. I'm John Sullivan. John Sullivan vagyok. The Director of Communications and International Dissemination for the Flame of Love. A Szeretetláng nemzetközi elterjesztésének az igazgatója. But that's not very De ez important. nem olyan fontos. What is Ami important fontos, is that I am privileged to be in a special place. egy nagyon különleges helyzetben vagyok. The chapel in the room where Elizabeth Kindleman died. És nagyon különleges helyen, abban a kápolnában és azon a helyen, ahol Erzsébet asszony meghalt. And so privileged to be in this special place Nagy megtiszteltetés ez számomra, hogy ezen a különleges helyen lehetek, where this simple woman, ahol ez az egyszerű asszony, so humble and so in love with our Lord, és annyira szerette az Urat, was given one of the most important devotions given to the church at this time. Megkapta a mai egyház számára az egyik legfontosabb, leglényegesebb üzenetet. When we describe the flame of love to Amikor others, leírjuk a szeretetlángot mások számára, we often call it the movement of grace. gyakran a kegyelem mozgalmának is nevezzük. Because unlike some other mystics or movements, Tehát egy kicsit különbözik ez más misztikusoktól, más the emphasis is not on the messenger a hangsúly itt nem az üzenet hordozón van, or the messages, vagy az üzeneten, but it's all about grace. hanem a kegyelemről szól. As our Blessed Mother told Elizabeth, A szűzanya megmondta Erzsébet asszonynak, this would be the greatest outpouring of graces ez a kegyelem legnagyobb kiáradása since the Word was made flesh. azóta, mióta az ige testé lett. And that's such an extraordinary gift Ez at egy this olyan time. csodálatos ajándék a mi időnk számára. And we often say that it's one of the two great movements given to the church Az at this egyház time. két nagy kegyelmi kiáradást kapott The two being ezekben az időkben. mercy Az egyik a kegyelem, az irgalom, and grace. és a másik a kegyelem. Because there is nothing the world needs more Mert, right now pont most a világnak nincs semmi másra nagyobb szüksége. than mercy and grace. Irgalomra és kegyelemre. And I find it quite fascinating És csodálatosnak tartom, that hogy the flame of love a szeretetláng was given to the world on April 13th, április 13-án adatott a világnak 1962-ben. 13th of the month should catch everybody's attention. A hónap 13-a erre mindenki felkapja a fejét, ugye? Because of course when were all of the apparitions at Fatima? Mert mindannyiunknak eszünkbe jut a fatimai jelenés. But what's also interesting, De az is nagyon érdekes, on June 13th, hogy június 13-án 1929, 1929-ben Sister Lucia of Fatima Lucia nővér Fatimában received what we refer to as the final vision of Sister Lucia. azt a kinyilatkoztatást, amit a Lucia nővér utolsó látomásának nevezünk. And as she was praying in the chapel Amint a kápolnában imádkozott, before the altar, az oltár előtt, she had this incredible vision of the Most Holy Trinity, látta a legszentségesebb Szent Háromság of the Father, vízióját, látta az Atyát, the Holy Spirit, a Szent Lelket, and Jesus upon the és cross. Jézust a kereszten. And from his side was flowing the blood from his side Oldalából folyt a across víz, the host and into the chalice. folyt a vér a kehelybe. And under his right hand És a jobb karja on the alatt, cross amely a kereszten függött, was Our Lady of Fatima, ott állt a fatimai szűzanya, holding in her hand és a her kezében Immaculate Heart. tartotta az ő szeplőtelen szívét. Under his left hand, A bal karja alatt there were two words flowing down upon the altar. két szó látszott, amint az oltárra ereszkedett alá. And guess what those two words were? És találjátok ki, mi volt ez a két szó? Mercy Irgalom and grace. és kegyelem. What is interesting is when Mary was holding her Immaculate Heart in her hands, Amint a in her left szűzanya hand, fogta a kezeiben a szeplőtelen szívét, it was not pierced by a sword, nem szúrta át ezt was a crowned szívet, by a flame. hanem egy láng koronázta. And this is such a great need right now, mercy and Most grace. akkor nagy szükség van az irgalomra és a kegyelemre. Because as we were told in the flame of love, Mert ahogy a szeretetlángban is halljuk, Satan has unleashed such a vicious attack a on the sátán world. annyira kegyetlen, His most ferocious attack ever. annyira kegyetlen támadást intézett a világ ellen, az eddigi legkegyetlenebb támadást.
Now, I'm not a believer in the good old days. Én nem hiszem azt, hogy minden szebb volt régen. I think, what do we want to go back to? Arra gondolok, hogy meg kell néznünk, mit elevenítünk fel a múltból. The Cold War? Mi volt a múltunkban? A hidegháború? World War II? Második világháború? The Great Depression? A gazdasági válság? World War I? Első világháború? You know, the good old days. Na, ezek voltak a régi szép idők. So I don't believe in the good old days. Nem hiszek a régi szép időkben. The world has always needed reform. The world has always needed grace. Volt a megreformálásra, mindig szüksége volt a kegyelemre. But something has changed now. De most valami megváltozott. That Satan always attacked us, always blinded us, always tried to destroy the work of salvation in the church. Mindig megpróbálta az egyházat és az üdvösséget tönkretenni. But now we are seeing things that we have never seen before. De most olyan dolgokat látunk, amit még soha nem láttunk. We have never seen the incredible destruction of life. Még sose láttuk az élet ilyen kegyetlen elpusztítását. That we see today in abortion. Amit ma láthatunk az abortuszokban. No war, no plague, no disease has killed so many people. Háború sem, egy járvány sem ölt meg ennyi embert. We have never seen the pervasive destruction of innocence az ártatlanság ilyen nagyméretű elpusztítása among our children. A gyermekeink között. I was horrified to learn borzalommal hallottam, that 10% of visits to hardcore pornography sites hogy a 10%-a a pornográf oldalak meglátogatásának are by children a gyermekektől származik. Under the age of 10. 10 év alatti gyermekektől. That in the United States, the National Center on Sexual Exploitation államokban has been talking about the rising crisis that no one is talking about. Abban a központban, ahol ezt tanulmányozzák, arról beszélnek, of child-on-child sexual abuse. Hogy egyre inkább elterjedté válik a gyermekek egymás szexuális zaklatása. In the United States, the FBI is constantly taking down videos. Az FBI az Egyesült Államokban állandóan készít olyan videókat, that are posted by children, amelyeket gyermekek tesznek ki. Of their abuse of other children. Amint más gyermekeket zaklatnak. The average age of the perpetrator is 12. És az átlag életkor a 12 év. The average age of the victim is 10. És az átlag életkora az áldozatoknak 10 év. And why? Because our corruption has spread everywhere. Ez a perverzió már mindenhova elterjedt. On their phones or their computers, even if they're not looking for it, they're exposed to things. Az interneten, még akkor is, ha nem keresik, egyszerűen ki vannak téve ezeknek a dolgoknak. That adults should never see. Olyan dolgoknak, amelyeket a felnőtteknek nem lenne szabad látni. No less young children. Nemhogy fiatal gyerekeknek. And so they think this is what you do with your sister. This is what you do with your friend. Tehát erre gondolnak, na ez az, amit a testvéreddel megtehetsz, ez az, amit a barátaiddal megtehetsz. We've never seen this. Ezt soha nem láttunk ilyet. And we have never seen the intentional dismantling and destruction of families like we have. Még soha nem tapasztaltuk a családoknak ezt a tudatos és kegyetlen szétrombolását. Even in terribly corrupt societies like Greece or Rome. Borzasztóan perverz és zűlött társadalmakban sem, mint amilyen az antik Róma volt például. People still knew we needed families. Az emberek még mindig tudták, hogy azért szükségünk van a családokra. And now we seem to be intent on changing our entire definition of what family is. De most úgy tűnik, hogy meg akarjuk változtatni egyáltalán annak a definícióját, hogy mi a család. So indeed, we are seeing, are experiencing, are living. Tehát mi megéljük, megtapasztaljuk. The most vicious attack of Satan a sátán legkegyetlenebb támadását. But we don't just have to sit around and watch our families and our countries and our society destroyed. Hogy csak üljünk és nézzük, hogy teszi tönkre a sátán a családjainkat, a társadalmunkat. That our Blessed Mother has come to our aid. A szűzanya eljött, hogy megsegítsen minket. And given us exactly what we need. És hogy megadja pont azt, amire szükségünk van. And it's not so much that it's new. És ebben semmi új nincs. What is new is the power and the intensity of the outpouring of grace that we have. A kegyelem kiáradásának az erőssége, az intenzitása. But she is calling us back to all of the great practices of grace we have always had. Azoknak
felelevenítésére, azoknak a kegyelmeknek a felelevenítésére, amelyeket már megtapasztaltunk, amelyeket már megkaptunk. But have tended to neglect. De amelyeket elfelejtettünk és elhanyagoltunk. We have not been the church we were supposed to be. Nem az az egyház vagyunk, akiknek lennünk kéne. And now Mary is telling us. És most a szűzanya azt mondja nekünk. It's time to pay attention. Itt az idő, hogy figyeljetek. We are under such great attack. Akkora támadás alatt vagyunk. That we must now be the church we were called to be. Az az egyház kell legyünk, amelyre elhívást kaptunk. By what? The effect of grace. És ez a kegyelemnek a hatása. And so, at least to me, it seems what she has done. Számomra úgy tűnik, hogy ez az, amit ő tesz. In the flame of love. A szeretetlángban. Is to take the sublime truths. Csodálatos igazságokat. Of the theology of salvation. Az üdvösség teológiájának a csodálatos igazságait. And made them so simple. És nagyon leegyszerűsíti. That everyone can live them. Olyan egyszerűen mondja el, hogy ezt mindenki megélheti. So that we can be a people filled with grace. Olyan emberek lehessünk, akik tele vannak kegyelemmel. Now let's think of it. Let's be very practical. Legyünk nagyon gyakorlatiasak. Let's look at the prayers of the flame of love. Nézzünk csak meg, hogy milyen imádságok vannak a szeretetlángban. Again, it's not like we were given tons of new prayers. Nem kaptunk tonnákat új különleges imádságokból. But what were we asked to do? We were asked to meditate upon the wounds of Jesus. Arra kér, hogy elmélkedjünk Krisztus sebeiről. And what's interesting is not just to meditate upon them. Az érdekes, hogy nem csak elmélkednünk kell rajtuk. Focusing on the sorrow or the pain or the atonement for our sins. Szomorúságára, fájdalmaira vagy a bűneinkre kell fókuszálnunk. But she was very specific. Hanem nagyon kiemelte szűzanya. That we were to offer ourselves to the Heavenly Father. Hogy fel kell ajánlnunk magunkat a mennyei atyának Jézus sebein keresztül. That's very significant. Ez nagyon lényeges. Because the focus is on ourselves. Tehát most a fókuszban mi vagyunk. Through the suffering of the cross. A Krisztus keresztjének szenvedésén keresztül. To offer ourselves to the Heavenly Father. Önmagunkat kell felajánlanunk a mennyei atyának. Because this is the path of love. Ez a szeretet útja. True love. Az igazi szeretet útja. In fact, I'll digress a bit from where I was thinking of going. Kicsit eltértem attól, amit eredetileg szerettem volna mondani. Another reason why the flame of love is so important in our time. Ami miatt a szeretetláng a mi korunkban annyira fontos. Is that the world is increasingly fed a terrible lie. Világot egy hatalmas hazugsággal etetik. That love is about our self-fulfillment. Hogy a szeretet az abban áll, hogy megvalósítsuk önmagunkat. And nothing could be further from the truth. De semmi sem lehetne távolabb az igazságtól ennél. That the heart of love is not self-fulfillment. Mert a szeretet lényege nem az önmegvalósítás. But self-sacrifice. Hanem önmagunk feláldozása, önátadás, az a szeretet. In fact, if anything, when we focus on self-fulfillment, amikor az önmegvalósításra összpontosítunk, we are the opposite of love. Akkor tulajdonképpen a szeretet ellentétét tesszük. In all the world, az egész világon, there are only two ends. Csak két cél van. Everything we do, we either do for love, teszünk, azt vagy a szeretetért tesszük, or we do for self. Vagy önmagunkért tesszük. The opposite of love is not hate. That's a symptom. A szeretet ellentéte nem a gyűlölet, az csak egy szimptóma. The opposite of love is self. A szeretet ellentéte az önmagam, az ego. And so when we make love all about self-fulfillment, amikor az önmagunk kiteljesítésén dolgozunk, we have turned love upside down. Akkor tulajdonképpen a szeretetet fordítjuk fel. And if we get love wrong, we get everything wrong. De hogyha nem értjük meg, hogy mi a szeretet, akkor nem értünk meg semmit. And so it is interesting that our Blessed Mother asks us Nagyon érdekes, hogy a szűzanya arra kér minket, to offer ourselves through the wounds of Jesus. Ajánljuk fel magunkat Jézus sebein keresztül. Because it roots us in love as self-sacrifice. Ő bele tud gyökeresztetni minket a szeretetbe és az igazi szeretetbe és az önátadásba. You know, I often say that until we are ready gyakran mondja, hogy amíg nem vagyunk készek arra, to embrace the voluntary poverty
hogy of the incarnation. Átöleljük, magunkévá tegyük a megtestesülés szándékos, önkéntes szegénységét. Yes, until we're ready to embrace the love of the voluntary poverty of the incarnation. Amíg nem vagyunk készek arra, hogy magunkhoz öleljük a szeretetet, ami a megtestesülés önkéntes szegénységét jelenti. And until we are ready to embrace, not just endure, but embrace the love of the voluntary suffering of the cross. És amíg nem vagyunk képesek arra, hogy magunkhoz öleljük a szeretetet, ami a kereszt tudatos vállalását jelenti, we are incapable of the love of heaven. Addig képtelenek vagyunk a mennyei szeretetre. You know, I sometimes joke when we've been in heaven for 10,000 years. Mondom azt a viccet, hogy not that we have time in heaven. Ha már 10,000 évig ott leszünk a mennyben, persze a mennyben nem lesz idő. And the Father turns to us and he says, és az Atya hozzánk fog fordulni, és azt mondja, you know, John, tudod, John, I just spun up a new universe. Most megteremtettem egy új világegyetemet. And just as I figured, they messed up. És ahogy gondoltam, tönkretették. I want you to go die for them, like Jesus did for you. Szeretném, ha elmennél és meghalnál értük, úgy, ahogy Jézus is meghalt érted. Are we going to say, no, no way, no how, I got mine, I'm here, I paid my dues, no, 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 no. És azt fogom mondani, hogy nem, semmiképpen sem, én már itt vagyok, én... Or are we going to say, of course, Dad. Vagy azt fogjuk mondani neki, I would be természetesen, honored to do papa, so. megtiszteltetés lesz számomra, ha megtehetem. We have learned the love of heaven. Meg kell tanulnunk a mennyei szeretetet. Because we have embraced the love of voluntary poverty and the love of voluntary suffering. És meg kell tanulnunk a szeretetet, ami a önátadásban van, és a önmagunk átadásában van, az önkéntes szegénység és a szenvedés önkéntes vállalásában áll. So we learn the love of God not by knowledge in our heads. Meg az isteni szeretetet, hogy nem csak az értelmünkkel fogjuk ezt fel, but we learn this love in the experience of our bodies. Hanem meg kell tapasztalnunk a testünkben is az igazi szeretetet. In 1 John 3:16, 1 János 3:16-ban John tells us something beautiful. János valami nagyon gyönyörűt mond nekünk. He tells us this is how we know love. Azt mondja, erről ismerjük meg a szeretetet. And this is important in light of what I said. There's so many false concepts of love. Mert a szeretetnek This is how we know love. elképzelése él közöttünk. That he gave himself for us. Ő önmagát adta értünk. And so we must do to our brethren. Így kell nekünk is tennünk a testvéreinkért. We must live a life that is poured out to others, as Jesus has poured his life out for us. Hogy letegyük másokért, úgy, ahogy Jézus is letette az életét értünk. And it is into this love that the flame of love calls us. Szeretetbe hív be minket a szeretetláng. It's not something unique to the flame of love. Ez nem egyedi a szeretetláng. It is something for the whole church. Számára, nem, ez az egész egyház számára már adatott. This is how every Christian should be. Minden kereszténynek így kéne élnie. And so those who are in the flame of love, who are in the apostolate of the flame of akik love, a szeretetláng apostolai, are not a closed world to themselves. Nem zárulkozhatnak be önmagukba. Their whole purpose is to bring this grace to the whole church. A feladatuk az, hogy ezt a kegyelmet az egész egyháznak eljuttassák. So that all of us live this great holiness. Azért, All of us live megéljük ezt a szentséget. love. Mindannyian megéljük a gyakorlatban a szeretetet. So let's come back to the prayers of the flame of love. Tekintsünk ismét az imákra, amiket kaptunk a szeretetlángban. And we see how they make this plan of God so very accessible to everyone. Tervét, és hogyan teszik mindenki számára elérhetővé. So we have the offering of ourselves through the wounds of Jesus. Tehát át kell adnunk magunkat Krisztus sebein keresztül. Rooting us firmly in his mercy and his love. És így belegyökerezünk szilárdan az ő kegyelmébe és szeretetébe. That's the beginning. Ez a kezdet. The end. És a cél. The end is the unity prayer. Az egység imája. The whole, not just for the flame of love, for all the church. Számára, hanem az egész egyház számára. The end goal of salvation is to be one with Jesus. Üdvösség célja és lényege az, hogy egyek legyünk Jézussal.
This is why Jesus is the way. There is no other way. Ezért Jézus az út, és ezért nincs más út, csak Jézus. This is why it is so important that we understand Jesus as fully God and fully man. Aki teljesen Isten és teljesen ember. That God is very practical. Isten nagyon gyakorlatias. The only way we can partake of eternity Az egyetlen mód, ahogy részünk lehet az örökkévalóságban, is to live as God lives. Hogy úgy éljünk, ahogy Isten él. To become partakers of the divine nature. Hogy az isteni természet részesei lehessünk. And the way we do that is through Jesus. Jézuson keresztül. That when Jesus became incarnate, when he became man, Jézus emberé lett, he made a bridge between man and God. Hidat képezett Isten és ember között. Saint Catherine of Siena uses this analogy exactly of Jesus as the bridge. Használja ezt az analogiát, ugye Jézus a híd. And so, again, I digress, but it's so important to understand Egy kicsit eltérek, de ez nagyon fontos, hogy megértsük. That Christianity is not a religion like other religions. Nem olyan vallás, mint a más vallások. It's not one of many. Like we go to the religion store and we have Buddhism on this shelf, and we have Zen on that shelf, and we have Taoism on this shelf, and we have Islam on that shelf. In fact, I would say that Christianity is not a religion at all. Hogy a kereszténység tulajdonképpen nem is vallás. We are not Christians because we follow the teachings of Jesus. Nem vagyunk keresztények azért, mert követjük Krisztus tanítását. We are not Christians because we follow the example of Jesus. Nem azért vagyunk keresztények, mert Jézus példáját követjük. We will be catechumens because we follow the example and the teachings of Jesus, but not Christians. De még nem vagyunk keresztények ezáltal. We are Christians keresztényekké akkor válunk, because Jesus literally lives in us. Amikor Jézus valóban bennünk él. He becomes one with us. Amikor egyé válik velünk. By the power of the Holy Spirit. A Szentlélek erején keresztül. And we call this grace. És ezt nevezzük kegyelemnek. We start to see how important this movement of grace is. Most kezdjük megérteni, hogy milyen fontos ez a kegyelmi kiáradás. Again, we are not Christians because we follow teachings, we are Christians because we are Jesus living in us. Hanem azért, mert Jézus bennünk van.